Felveszem a kalapom, előzöm a bánatom, előzöm a bánatom. Ez így tovább nem mehet, elegem lett belőle, elegem lett belőle. Primary objective complete. All targets eliminated. Sziasztok srácok, ez egy újabb Parallax videó. Érezzitek jól magatokat. Halli papika kicsit. Itt van Robika is. Itt van Robika 29, kövessetek fel TikTokon. A követ mindjárt megöl. Mert lementél, bassz meg. Nem, hát van rajtam ma. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Itt egy csapat! Bassz meg, hogy egyből leszednek. Várjál. Jövök vissza. Szétítem a falat. Hogy pukkanjon ki a gyomrotok. Gulágba vagyok. Én is. Kis fegyver. Vigyázz! Target down. Stand by for redeployment. Jó kis fegyvereknek felfelük meg. Az a német is biztos elvették. Menjünk a dropra. Ó, vannak ott. De menjél szerintem, meg várjál meg valahol rájön. Hát megyek én a dropra, attól függetlenül. Kiszedtem. Megvan. Squad mates in the gulag. Na király. They'll fight for a chance to redeploy. Get to the safe zone. Jön vissza ez a köcsög. You've got gas moving in. Aj, itt Squad mate egyensúlyozok. redeploying to the AO. Anyádat ülsz vissza a kocsiba. Várjál, ne hallj meg, mert itt vagyok én is. Itt most már. vagyok, nyugi. Kerítésen vagyok. Squad mate has been cleared for redeployment. Aha. Ó, jó. Most feltettem egy papfegyvert. Aha, ott vannak. Arra. Az egyik kapta! Kapta a másik is! Faszomba! Na, király. Ne, Indián! Nem látod? Itt hátul is vannak. Megölted azt? Aha. Még volt egy, mi? Még arra menjünk? Ja. Mire? Itt volt egy a hegyen. Hát itt már most nincs, én szerintem senki. Mondom, egy volt itt a hegyen. Erre vannak, gyere. Itt fel. Várjál, szedjem ezeket össze. Ja. Meg is szoptattam a táját. A mászkál. Ja, akkor. Megyek oda hozzá. Mondom, ott volt a hegyen fent, az harcol velük.
A pusztító megérkezett. És őrszem. Parallax őrszem vezér. Parallax is. A logó heresát megérkezett. Logó faszú. Csúszások, sliderök. Sliders. Slider vagy? Sliders. Gyerünk professzor. Én vagyok a síró ember. Brown. Mennyit néztem azt régen. Ott Te lőszt a sniperra? meg ott is. Ja, ciao. Gas is moving in. New safe zone located. Szókéniban meg lemegyek, azt megszoktatom mindent. Megvan. Na, hát nem is kell. Őrszem a helyén. Köszönöm. Menjünk a hegyre. Na, ott van a király arrafele. Rámenjünk, Bolan? A király az itt van mellettem. Itt megy előttem a király. Ja, hát köszönöm. Te vagy a király. Ott van a passzokó! Eddig volt király. Ennyi. Bounty targets identified. Weapons free. A király nevében 6. rész. Király az én vagyok. Ja, van 20 000 ember. Some of your squad is outside the safe zone. Mindjárt veszek egy Te is új. veszel egyet meg égni is. Azt hagyjon meg pénzt, hogy is kell hozni egy. Oké. All bounty targets for Itt nehogy várjon KIA. valaki Well minket. done. Na vannak itt, úgy látom. És hát csak volt. Bárki meg szoktattam. Csak megkezdtem még nagyon Standing by. Hát én elnyomom azért. Secure the supply boxes. És Locations megint are eldom marked a on your attack map. monotokokért, hát ez nem hiszem el, de ezek még egy új évi, mert mondjuk nem veszem. Ja, mennyien vannak? Enemy dropping into the AO. mindjárt itt kitöntök. TACOM, we're flying on cue. UAV returning to tank. Rolid. Jön valaki kis motorra. Mit akartál te, kisfiam? Ó, gyere már, mert a motor! Át akartam ugrani a motort, hogy jött felé magába, tudod, elütött. Úgy jártál, mint én a kamionnal, mi? Hát én direkt át akartam ugrani. Nem tudtam átugrani. Visszakodsz oda? Lásd kivel van Enemy dolgod. soldier incoming. Na mire? Mi rendes vettek? Ott van! Jelölt, valahogy jelölt, vagy? És balra lesznek. Hát az! Á! Ki a faszom az? Pajzsom. Ja, hogy az ott volt? Ó, de jó az a fegyver. AK-47. De kilőtt még, valaki volt még, mondom. Megvan. Changing back. Gyerünk a kis házba. One supply box down. 2 remain. Ja, itt van még egy ilyen. Gas is closing in. Get to the new safe zone. 2 supply boxes down. 1 to go. Aha. Hát de, ez mi ez?
Nem csinálom, nem. Ott arra van mozgás. Jó lett volna egy rakéta. Your squad mates in the gulag. If they Hát figyelj, survive, benyomom a they jó redeploy. évit. Gyere erre! Benne akarok még egy izét. Nem menjünk magam. Ez még egy jó évit. Én is tudok menni egyet. Nem, nekem azt a Your bombát squad kéne, mate won nem? the fight. They're redeploying now. Nem, ugye erre lesz, nem? Halkam. Hol van az a szar? Hol vagy? Mutasd magad! A UV, a UV. IV. Jár, Squad's in the safe zone. AK-74. Gas is closing in. Get a UAV on grid. Már 15 kill. Hát erre már nincs senki. Itt mennyi van? 15. Contract complete. All supply boxes secured. Hány killet van? 15. Time to flight 5 seconds. Out. Your squad mate's located an HVT. This one's high risk, high reward. Keep your eyes open. Nekem már 17 van. Fire solution was bad. Ó, Missed. Istenek a faszát. Pearl Harbor. És neki adta. Sniper! Volt! De miért neked adja, én ölöm meg? Hát már ezt elmagyaráztam neked, hogyha az első golyó... én- Te első golyót bekapod. Így van. Akkor kapod mellé a lönkút. De tényleg így van amúgy. Amúgy nem igaz. Hányszor úgy van, mikor kupa is itt van, hogy belelövök azt, hogy hamarabb rászalad, érted? Hát jó, de kupajnál nem veszed észre, olyan gyorsan mozog, hogy kilővek kéne. Cheater. Gas is inbound. Marking new safe zone. Bounty targets are up. Get after them. Arra van. Mit akarok mondani? Gyere, vegyél már még egy jó évit, mert úgyis van pénzed. És akkor most már ne nyomd el, hanem legyen nálad. Én is jöttem ha a végén lesz. Primary objective complete. All targets eliminated. Azok majd azt elharcolgatnak a visszat, hát. Redeploy. 9 left. Keep the pressure on. Jövök. UAV available for tasking. Elnyomjon? Én ne nyomd el. Move to the safe zone. Oké, és You're mindjárt losing megyünk. ground. Move it. Na, sikerült, neki letöltötte. Aha, na oké, és mindjárt Ezt lejátszuk, mondja, ne, most jól állunk. persze. Na ez jó, akkor most ne nyomd el. Vagy te. Na majd a végén elnyomni. Na menj már. Jó lesz, hogy hirtelen kettő is lesz. Akkor már jobb kicsi lesz a kör. Jaj. Taking effective. Ajaj, kurva anyját. Valamelyik már szed. Parallaxot nem ölheted meg. Csak lő, bazd meg! You've made it to the top 5. Parallaxot You're nem in the tudod top megölni, 3. csak kis Don't let up now. kuzenámtól. Moving here. Aha, ketten is vannak, igaz? Jön a váltás! A kurva! Gyere, fedjél! Gas is closing in. Relocate Itt vannak. to the safe zone. Enemy UAV is online.
csicska gyerekek. Only 2 left. Oho! Lehet, hogy komoly volt, szálltunk hely. Ki volt az? Nem tudom, a társunk volt, te is érte, lesz nála. Ja, 52 000 van, UAV Robi. overflight terminated. Ja. Geci. Elnyomtam az UAV-t, hogy tudjam, hogy hol vannak ezek a buzit. Muszáj vagyunk bemenni valahova. Ó, bag, meg alig van itt én. Pajtom kell. Head to the safe zone. Oké. Gas is inbound. Changing mag. Na? Aj, a kurva anyádat itt van! Aj, badd meg! De elkezdett felfele mászni a vizére a légkláról, a faszopó. De hol? Hát ahol meghaltam. Csaki faszom. De akkor az itt van. Hát ott van valahol. Hát látod, azért kell mondjuk Wavy, szebb, szebb. Gas is closing in. Get to the new safe zone. Aha, lesz balra. Mindegy, várjak, rossz. Szaré. Kell egy fedezék gyorsan. Ne, tessék, az mindenkit megelőz a nyomorék. De ez nem is ott van. Jó voltál, barátom! Ja, kapott. Királyság! Te vagy a legjobb. De akkor Chucky hol van, mert nem azt tölte meg. De nem tudom, az lehet elment nyaralni. Háját csak hát. Pedig hány killem volt? 17. Hát nem sok. Mennyi? 17? Hát szerintem annyi. Háját. Nekem 19. Ja. Hanyadik vagyok? Utolsó. Háj. Miskolc, ciao. Erre ez a csík. Titanic képű. És Parallax király, nagy sötét. Hát köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok. Reméljük, hogy jól éreztétek magatokat, egy kis izgalom volt. Ilyenek. 16 kills. Neked 19. Hát 19. Ez igen, soha cigány gyerek. Na. Úgyhogy vigyázzatok magatokra. Hello, szia, szevasz, vonalat a Evolution Station. Átjutok a Kerry Station.